Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Szeptember 3-a van, ez mindegyikünk előtt azt jelenti, hogy a mai nappal most már megkezdődik az új iskolai tanév, és ilyen szempontból nagy szeretettel köszöntöm a tanárokat, és természetesen a diákokat. És Isten áldása, a Szentlélek kegyelme legyen az oktatásunkon, és nagyon érdekes, hogy a mai napon van Nagyszent Gergely pápának, egyház tanítónak is a liturgikus ünnepe, és ő, mivel a gregorián zene az ő nevéhez fűződik, az ő tevékenységéhez, így az énekeseknek, zenészeknek is a védőszentje, de nem csak az övéké, hanem a tanítóknak, és a tanulóknak is, a diákoknak is a védőszentje, tehát ez egy csodálatos egybesés most, és ismerkedjünk meg ezzel a nagyszerű, kiváló, zseniális pápával. Rómában született 540 körül, először állami hivatalt vállalt, Róma városának a prefektusa volt, majd belépett a bencés szerzetes rendbe, és 578-ban szerpappá szentelték, majd Konstantinápolyban pápai követ lett, és 590-ben választották pápává. Gergely volt a kereszténység első évezredének talán a legzseniálisabb pápája. A kormányzás mellett nagy liturgikus alkotó is volt, jeles egyházi író, és nagyon alázatos, és a hatalom nem vitt el őt. Ő mondta ki először, hogy a pápa nem más, mint Isten szolgáinak a szolgája. Ez mind a mai napig egyébként a pápák hivatkoznak erre, a Nagyszent Gergely által elmondott minősítésre, és hát nagy szeretettel viselte gondját a szegényeknek, missziós lelkülete volt, Anglia megtérítésében óriási szerepe volt, és a hit átadásának a szolgálatában az egyház szervezésében óriási szervező képességgel rendelkezve valóban nagyon sokat tett a korának a missziós munkájában. 604. március 12-én halt meg, és hát hagy idézzek tőle, az emberek közötti megértés a szereteten múlik, ameddig megvan a szeretet, addig megvan az egyetértés is. Ahol megszűnik a szeretet, kitör a viszály. Győzd le ellenszenvedet, akkor sokkal könnyebben elviseled a másikat. Sok gyermek előtt szülei csapták be a mennyország kapuját, mert rosszul nevelték őket. Tiltott dolgokról csak azt tud lemondani, aki megtanulta, hogy a megengedett dolgokban is korlátot szab magának, mondta ő. És hát itt hagy emeljem ki, mert aktualitása van, kedves nézők, hogy szeptember 3-án a mai napon indul az új tanítási évünk, hogy bizony, amit ez a híres nagy egyházatya, Nagyszent Gergely pápa is mondott, hogy bizony a szülőknek óriási szerepe van, hogy ne zárják el a mennyekországát a gyerekek előtt, hanem nyissuk meg az igazságot az ifjúság, a gyermekek és a fiatalok világa előtt. Ebben nem csak a tanároknak és nekünk, lelkipásztoroknak van szerepünk, hanem bizony az első nevelői, tanítói, felelősei a gyermekeknek, a saját szüleik. Tehát ez a nagy pápa, zseniális személy, ez bizony üzen a messzi távolból a mai élő szülőknek is, nevelőknek, mindegyikünknek, hogy figyeljünk oda az ifjúság nevelésére, és ahogy ő hatalmas tudást szerzett, és egy intelligens, művelt, nagy tudású, sokat ténykedő, nagy tehetséggel rendelkező személy volt, és a talentumait nem herdálta el, hanem nagyon-nagyon kamatoztatta, az egyház és a világ számára is ő egy nagyon nagy ember volt. Kedves nézők, mennyire fontos az, hogy mi is átérezzük a küldetésünket, és ez az új tanév első napja segítsen mindegyikünket, szülőket, nevelőket, pedagógusokat, hitoktatókat, lelkipásztorokat, akikre rá van bízva az ifjúság, hogy bizony álljunk mi is helyt, és egy ilyen nagy szívvel és lélekkel neveljük az igazságra a mi gyermekeinket és fiataljainkat, hogy egy nagyszerű iskolai évünk legyen, ahol a gyerekeink nem csak centiméterben, hanem
elmében, tudásban és szívben és szeretetben is tudjanak növekedni, hogy valóban elérjék az üdvösséget, az örök életet, és ne zárjuk el előlük a mennyek országát, hanem megnyerjék majd ők is velünk együtt az örök életet. Áldott szép napot kívánok egész napra. Amen.